Borulj a földre, térj állam, ölelj át minden gyermeket, és mindenütt a nagyvilágon örüljenek az emberek. Harangok tiszta zengből hangja, kísérje minden éneket, csitoljon a szíved haragja, és várjuk a legszebb ünnepet. Én vagyok a béke, de az emberek ezt nem képesek életbe tartani. Azt hiszem, el fogok aludni. Én vagyok a hit. Az emberek fölöslegesnek tartanak. Nincs értelme tovább élni. Én a szeretet vagyok. Nincs erőm tovább élni. Az emberek nem törődnek velem, sem beleszik, hogy mire megy szükségük van. Hirtelen belépett egy gyermek. Mikor meglátta a 3 kialudt gyertyát, felkiáltott. Hát itt meg mi történt? Hiszen nektek égnetek kéne mindörökké. Ne félj, ami nekem van vágom, újra meg tudja gyújtani a többi gyertyát. Én vagyok a remény. Szalandai Zoltán, karácsony. A karácsony szelleme átjár bennünket, amikor itt a család, itt álljuk a szívünket. A család együtt van az ünnepen, csoda és varázslat van születőben. A család tiszta szívvel díszíti a karácsonyi fát, ez a legjobb pillanat, amit közösen élhetnek át. Együtt nevetnek, jól érzik magukat, és persze jó hallani a saját hangjukat. Vinomnak a dísze, a szép karácsonyi fán, ajándékok teremhetnek, de egymásnak örülnek már. Ha nem lenne a család, a karácsony rossz lenne, de boldog lehet mindenki, ha valami jót tehet. Jó, ha a karácsonykor együtt van a család, de a szeretet szelleme itt van mindig talán. Boldog ünnepeket kívánok, és legyen mindenkinek szép éve, a családnak pedig egy szép emléke. Van egy csoda, a karácsony csodája, amire várnak, és ami teljesedik. De ez a csoda nem színes anyaggal átkötött dobozokban rejlik, nem a színes zöldfenyő alatt találjuk. Ezt a csodát máshogy kell keresni, máshogy lehet megtalálni. Ez a csoda őszinte, tiszta szívből jövő kívánságokban érkezik, és kell ennél nagyobb ajándék. Mr. James Lanigan Young. Ezt olvashatjuk a névtáblán, ami azóta, hogy viselőjének heti $20 csökkent a bére, egyre kevésbé látszik. A lépcsőház és a billenc
levélszerkő sem árulkodik nagy vagyonról, mindkettő kopott, a villancsengő régóta nem működik. Egy dollár 500 utcán ennyi pénzem van Jimmy ajándékkel, és ma karácsony napja miből vetek Jimmynek ajándékot? Hiába alkotoztam a fűszeressel, észleltem, és az öcségessel, és minden alkalomtól égett a szét az arcomon. Egy dollár 87 cent, ennyi pénzem van Jimmynek ajándékkel. Della viselkedése azt a filozófiai megállapítást váltja ki az emberből, hogy az élet csak zokogásból, szipogásból, meg néha mosolygásból áll, de főként szipogásból. Míg a házasszony a zokogás első stádiumában fokozatosan a másodikba csendesül, nézzünk körül otthonában. Bútorozott szoba, heti bére 8 dollár, kopott díván, asztalka, egy régi tükör. Virágok, dísztárgyak nincsenek, kivéve az adventi koszorút, mely a karácsony közelettét jelzi. Koldus tanyáraképpen nem mondható, de egyesek bizony könnyen rásütetnék ezt a minősítést. És most, hogy Della jól kibőgte magát, térjünk vissza hozzá. Most mit tegyek? Miből vegyek Jimmynek ajándékot? Pedig órákat töltöttem el azzal, hogy valami különleges, valami csodálatos ajándékot vegyek neki. James Lanigan Youngéknak összesen 2 kincsük volt. Roppant büszkék voltak rájuk mindketten. Az egyik Jim aranyórája, mely még az apjától maradt rá. Ő is az apjától örökölte. A másik Della haja. Ha Sába királynőjének történetesen Della otthonába szemben volna a lakosztálya, volt biztos, hogy Della hajmosás után az ablakon lógatná ki a haját, csak is azért, hogy lepipálja ő felsége ékszereit. És ha Salamon király lenne náluk a házmester, akinek a kincsei az alagsorban lennének felhalmozva, Jim mindig megnézni az óráját, valahányszor elmenni Salamon király mellett, csak is azért, hogy az öreg szakállát tépje irítségében. De várjunk csak, Della hova készül? Jó napot, megeszi a hajam? Jó napot, vegye le a kalapját, látom. Mindeközben Jim Nincs egy centem s vagy ajándékot a feleségemnek a varázslatot, pedig Della mindennél fontosabb számomra. Nélkül az életem nyomorúság és sivárság, de vele lenni csodálatos. Bárcsak lenne valami, amit pénzét tehetnék, de várjunk csak, átadnám apám óráját. Az óráját kapott pénzből pedig vehetnék valamit Delnek. közben Della Adja a pénzt egy jó? Fogó kislány, lassan mutasd el, tessék, mert itt a 20 dollárnak. miután főhősnök is megvette az ajándékát, hazatért. Ha Jimmy vettem volna el, akkor biztosan azt mondja, hogy olyan vagyok, mint egy borstalán. De mihez kezdtem volna egy dollár 87 centtel? Istenem, kérlek, így visszatért találja Mária és kérlek segít. Szia, Della! Kérlek, csak ne nézzük rá, muszáj, hogy levágni a hajam és eladnom. Ma karácsony napja van, és nem akartam kiállítani, hogy ne ajándékozzam volna. Kérlek, ne hallgatni. Boldog karácsony ünnepeket, és örülünk egymáshoz. De nagy félreértés. Nem akartad, nem volt, hogy ideális meséltek olyan, hogy nélkül fognak szeretni téged. De van csak az ajándékot, és megállom, miért voltam úgy jövök az első pillanatban. Ó, Jimmy, megvette nekem a fésüket, amelyre már régóta vártam, olyan csodálatosan. Azért nagyon gyorsan nem. De tessék, itt adta el a ajándékot, vettem az óráthoz egy láncot, de ha 100-szor megveszed